Na háj, folytatom a Tsushimát. Megyünk is szerintem Yunának a történeteire. Kicsit messze van, de nem lesz probléma. Sora 2-vel bármi lehetséges. És a legutóbbi rész óta nem foglalkoztam semmit a játékkal, videón kívül. Úgyhogy még továbbra is van nekünk egy pár felszabadítandó terület. Kíváncsi vagyok, hogy ez a imai erőd, az küldetéshez fog kapcsolódni, vagy ezt így saját magunknak kell felfedezni és bevenni egy ilyen területfoglalósdi formájában, majd az ki fog derülni. Csendes halál. Ez egy lopakodós küldetés akar majd lenni. Csak mert abban én nem vagyok kifejezetten jó. Jó van, te csak ne pofázzál, aki itt kint marad. Szóval ne öljek őröket, és lehetőleg maradjak észrevétlen. Jó, hogyha én a két faszkala fivér egyik lennék, hol lennék? Mondjuk ide bent. Na. Időközben az eső is elállt. Nagyszerű. Ez jó nagy geciség. Ez jó nagy geciség, te rohadt faszopó. Hogy mi?
Ez volt a fivér? Mamusi fivér levágott fej. Jó, hát... 二人か。今少しだけ辛抱してくれ。 Ez elég fura volt, én azt hittem, hogy ezek tényleg aludni fognak, vagy én ébresztettem volna fel. Jó, ott is van egy... Legium Harsinta. Medellik Jumala. Ó, hogy rohadjál meg. Itt észreveszel? Legium Harsinta. Persze, hogy észrevesz. Hogy nem menne észre? Azért nem lopakodok ebben a játékban. Meg úgy, amúgy sem annyira szoktam. Menjél oda és csekkold le szépen. Úgy. Hertent Bagayum. Jó. Akkor fújd meg ezt a szart. Hát a faszom beléd. Yamar Legium Harwo. Tesó. Most egy szopatsz? Seren Stebe. Nara Moskacha Tuga. Tentway. Chiyonukuna. Samurai da. We are Kupe. Subson Polo. Ha. Tentway. Mitsukete yarou. Jó, hát... ez így vicces lesz. Ez így kifejezetten vicces lesz. Annyira jó helyre vannak elpakolva ezek a mongolok. Vászon mondjuk, az fasza. Legalább tudjuk, hogy fixen ott van az a mongol. Már jön, már lát is már jön, onnan messziről. Én azt hittem, hogy itt majd be lehet jutni. これまでの罪の報いだ。 Neki is lereszeltük a fejét. あと一人だ。 Mamusi Manzó. A te fejedért is eljövök. Mumbai Starsla. Orson Hudiket Olchi. Yamar Legium Harwo. Seren Stebe. Herten Bagayum. Valószínűleg egy ugyanilyen házat kéne keresni, ahol a harmadik tartózkodik. Csak hogy itt most van egy, meg ott volt kettő, és a harmadikat azt valahogy sehol sem látom.
De igaz, hogyha itt volt a második, akkor az irányba kéne tovább haladni a harmadikért, vagy szimplán felmászok ide, és innen talán jobban be fogom tudni látni a területet. A harmadik mamusigenyú lennék, hol lennék? Jó kérdés, mi? Na jó. Ez már túl magas volt neki. Negumben. Yasambe. Hadd offold már ki magad. Mr. Samurai! Akkor rohagy meg. De ilyen csupa nagy caps lock betűkkel rohagy meg. És most fordulj meg, kérlek szépen. Úgy, mint a haverod. Pont úgy. Haverod jól csinálja. Még ott is vannak mongolok, úgyhogy... Negumben. Csak mász fel. Hagyj békén, hagyj békén, hagyj békén. Mindjárt berakok egy olyan lopakodós buildet, hogy nem tudom, megcsikizom az orrotokat, és azt se veszitek majd észre. Még egyszer észrevesztek, és a legocsmányabb easy mód lopakodós buildet fogom összerakni. Negumben. Jó, hagyjál már békén, arra nézzél. Negumben. Nigumbe. Kibaszott büdös mongol geci. De mutatja a játék, hogy ott kerest a fasz. Hát jó, akkor valószínűleg ott lesz a harmadik is valahol. Tök jó, hogy az első kettőt ilyen full egyértelműre csinálták, hogy hol lehetnek. A harmadikat pedig hát annyira nem. De is onnan vegyél észre, szerintem is. Most meg ti vegyetek észre, már időközben visszafordultatok, vagy nem tudom. Jó van, bro. Most én vagyok kretén? Ott mintha láttam volna valamit, vagy valakit. Igaz, lehet, hogy csak egy... Igaz, nekem nagyon egy izének tűnik. Egy basically rabszolgának. Nem hiszem, hogy ő a... rabszolga hajcsárok között van. You wait. Nyugi, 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 nyugi. Ott van. Jagharsan. Na, békén lehet engem hagyni. Arra fele kutakodjál szépen. Aitsuka! 首をもらうぞ。残りは虫にくれてやる。 Megvan mind a három áruló feje. こやつで最後ユナの元へ戻るとするか。 És akkor most Junához is észrevétlenül menjünk vissza. Jó, mindenki oda, jó? Te is. Oi, udokuk tsahar. Te is oda. Meg mondjuk oda.
úgy is van. De közben észrevesznek. Közben a kurva petárdákat nézegetik. Na mindegy. Hát ilyen, amikor a játék rákényszerít arra, hogy lopakodjak egy olyan játékban, amiben nem akarok lopakodni, de nem baj, egyébként fain küldetés volt, szó se róla, csak biztos lehetett volna ezt sokkal jobban is csinálni, de mindegy, megvan a 3 fej, az a lényeg. 終わったの。下人はもう生まれない。苦しんで死んだ。罪に比べれば足りぬ。だが大綱の民は救われるだろ大勢が生き地獄を味わってきたことを知ってたのに、私は何もしてやれなかった。う。今から始めればよい。まずはアルタンに意を示すぞ。一目で腰が抜けるようなものにしよ兵を外に呼び出し気づかせよう。う。見届けさせて。草むらに隠れるぞ。 Milyen szép kis oszlopot csináltunk ide. Nekem nagyon tetszik. 私に任せて。 Az csalogató. انكسر هراء شوكي اشتغل ومتك حركتك あいつら一目散に逃げてったね。アルタンに知らせるだろう。もう一人いるんだ。皆を集落にさらってきた男。黒い犬。ならば切るまでアルタンの一味は生かしておけぬ。きっと黒犬は海沿いにいる。あいつの野営があるんだ。そこで会おう。 Oké. Ő lesz a következő célpont. Hát ez így majdnem csendes halál lett. Kaptunk is lopakodás talizmánt. Fekete farkas nevezetű faszkalap. Hát erre én még mindig kíváncsi vagyok, hogy ha ezt tényleg be kell rédelni, akkor ezt hagyom a legvégére, viszont ezt most megcsináljuk, és utána elkezdünk vadászni a fekete farkasra. És ha ránézek a buildre, hogy üljek ellenfeleket észrevétlenül hallásra összpontosítás nélkül. Jó. Ez még megoldható. 3 kell belőlük így megölni. Most belútolgatok, mert kell a vászon, szeretném kihúzni a maradék 2. Na, nagyon jó volt is itt vászon. Szeretném kihúzni az utolsó 2 páncélt is. Az a baj a vászonnal, hogy ritka is, hogyha találsz is, akkor is kevés van belőle. Már csak 1 kell viszont, és akkor az egyiket már ki is tudom fejleszteni. Valószínűleg a Ronin Armort fogom amúgy, mert aznak jók a statjai Close Combat szempontjából. Na, hogy csináljuk? Például mondjuk szélcsengővel mondjuk oda csalhatnám az egyiket.
Tökéletes. Szélcsengő OP. Ha most be lenne téve az a... mindig elfelejtem a nevüket, tényleg mindig a... talizmán. Be lenne téve az a talizmán, amelyik ugye mérgez, ami ugye mérgezővé teszi a szélcsengőket, akkor igazából csak el kéne dobnom a szélcsengőt, és igazából annyi lenne. Hát téged oda szeretnélek. Oda szeretnélek kérni. És kicsit mehetsz tovább is. Jó, ezt felejtsd el viszont. Másszunk be alá, aztán itt majd újra gondoljuk a tervet. Igazából elég egyszerűen azt is csinálhatnám, hogy mondjuk őt megölöm a... Te menj el arra szépen. Jó. És akkor dead. Jó, és akkor ennyit a lopakodásról. Egyébként valamelyik részben még... 俺はなんて過方者だ。道中気をつけよ。 valamelyik részben még értetlenkedtem, hogy mi lehet a különbség ugye az ikonok között, mert ugye van ez az ikon, ez a kis... már a faszom se tudja mi ez. Rhombus? Maybe. Na mindegy, ez a kis fordított négyszög. Ez ugye a sima mongol terület, amit fel kell szabadítani, ugye a mongolok megölésével, meg a vezér megölésével. Ezek akkor valószínűleg olyan elfoglalt területek, ahol túszok is vannak, és ugye ezek meg a nagyobb erődök, nagyobb központi helyek. Szerintem valahogy így vannak ezek így jelölgetve. Készletek. Még továbbra is a vászont keresem. És igazából már megcsináltam a lopakodós... Ó, igen, mert lándzsás és... Igazából ilyenkor csak dodge-olgatnom kéne őket. Hogy őszinte legyek. Mert ilyen helyzetben szerintem jóval egyszerűbb csak dodge-olni. Ezt a helyet még kilútolom. Hát ha valami érdekes is akad itt. Például vászon. Nem tudom, lehet, hogy már egyébként kilútoltam. Sőt, több mint valószínű, hogy már kilútoltam. My bad. De ezek a házak, ezek pont úgy néznek ki, mint amikben akadhat vászon. Most a vászonra vadászok leginkább. Szóval franc ugye lehet, hogy már ezt is lootoltam. Na mindegy. Annyira nem lényeg amúgy. És az egy vászon az úgyis ki fog majd gyűlni. Amennyi kell. A másik páncél meg már annyira nem fontos, hogy ki legyen fejlesztve. Ugye majd lesz egy DLC-s páncél is, de ha jól tudom, itt meg már biztos, hogy jártam. Igen, még az ajtó is itt ki van törve. Ha jól tudom, DLC-s páncélból csak egy darab lesz, úgyhogy annak a begyűjtése, vagy annak a kifejlesztése nem hiszem, hogy akkora problémát fog jelenteni. Hi.
Oké. Még mindig nem jó. Hát te vagy az oka. Chiharu! Két büdös nagyot beléd is rúgtam. Csak már mocskos mód megérdemled. És ezzel meg is van a hely. Ha minden igaz. 行け達者でな Mit adott? Na, még vannak mongolok, jó. Mindenféleképpen lecsapkodom őket. Ó, itt is jártam. Oké, a memóriám, vagy az emlékezetem azzal kapcsolatban, hogy hol jártam, mit lootoltam és vittem, az kifejezetten borzalmas. Arra jöttem rá. De kapjuk el a mongolokat a kertben. Legium Harsinta, ha? És ennyi volt. Okadat anya. Az NPC gesture-ja, amit csinált, amikor beszéltem vele a második kiszabadított úsz, olyan volt, mintha adott volna valamit. De ezek szerint nem. És még annyira vagyok kíváncsi, hogy így, hogy a helyiek visszatelepültek, így reszettelődik a loot. Itt. Nem. Hát jó. Oké. Nagyszerű. Igazából nagyon sok mindent nem tudok már csinálni. Ugye itt Kamigatában van még egy erőd, de azt gondolom főküldetéshez fog kapcsolódni. Itt már csak ez van. Ezt viszont majd akkor fogom megcsinálni, ha végeztem a mellékküldetésekkel, a Vila küldetésekkel. Úgyhogy megyek is Junára. Már ti se kellettek nekem, mindent kifejlesztettem, amit a rakadozó írhákból ki lehetett, úgyhogy a játékállatvilágát most már egészen nyugodtan békén hagyhatom. Megmentelek, Maci! És megöltem a Macit. Azt mondtam, hogy megmentem a Macit, és arra megöltem a Macit. Sajnálom, Maci. A szándék az ott volt legalább. Nem őt akartam lecsapni, csak az autotarget az úgy gondolta, hogy medveíz rossz, úgyhogy megcsapkodta a medvét. Na. それは Tuti az övé volt. 黒犬は子供までさらうの Vagy, ja, igen, ez még egy másik lehetőség. そし
してマムシの兄弟に売るんだ。どこにも。この先に野営がある。猛虎が見張ってるけどね。ならばまとめて切る。黒犬は私が殺さなきゃ。ずっと昔に機会はあった。でもできなかった。力を貸すぞ。野営に攻める。引きずり出してやろう。そして命乞いさせてやりたい。無様な姿で。無論だ。黒犬を始末すればアルタンも震え上がるだろう。Fekete farkas, mondjuk menő neve van. 行こ Szóval tegyük önvédelem képtelenné. Mondjuk levágjuk minden testrészét. う。見つかったらな。 Mondjuk abban elég gyorsan belehalna. Ölje meg a mongolt. 黒犬の野営は海岸沿い。すぐ先だ。行くぞ。 Tudom, erre nem feltétlen volt szükség, de olyan rég használtam már ezt a mérgezett, vagy mérgező köpőcsöves történetet. Így ez nem túl accurate. 槍川を出た後、タカと来たんだ。関わってもらえると信じてね。 Mondjuk ez nem mérgezett köpőcső, mert a köpőcső maga nem mérgezett. Ez a használójára nézve elég problémás lenne. Csak a kis nyíl, amit kilő, az a mérgezett. Na jó. Go Berserk, bitch. Én pedig bejövök hátulról. Boom. Boom. És boom. Hehe. Megvagytok. Köszönöm a vasat játék, de még hálásabb lennék egy kis vászonért. Bőr. Hát minden van, csak vászon nincs. Hát a rohadt kurva életbe. Még itt a ketrecbe esetleg. Valamilyen oknál fogva. Ó, yes. 32 vászonunk van. 黒犬はいないみたいだ。尻尾を巻いて逃げたな。絶対に逃がさない。待て。船が沖に出ておる。あの中だ。 Menjek a csónakhoz. どこに行った？もうこの悲鳴で呼び出す。 Oké. Okay.何か思い違いをしておるな。すべてアルタンの命だ。子供をさらっておるだろう。違う、あれは忘れたとは言わせないよ。私と弟のタカを捕らえてマムシの集落に撃ったじゃないか。タカ。あれは可愛い子だった。俺の記憶ではお前があいつを差し出したんだぞ。知っていれば。ユナ、お主が切れ。
Hát ez nem volt túl profi. No offense. 早く船を降りてもやさんアルタンも我らのことに気づき動かざるを得まい。ジン黒犬が言ってたこと本当なんだ。なんだと。あいつとは大綱であって飯と寝床をやるって言われたから Eladtad az öcsédet. 連れて行ったんだ。気づいたら酒飲まされて眠って赤は起きなかったけど私は見てた。あいつを殺せばタカを救えた。でも怖くて見てるしかなかった。攻めてはならぬ。こたびのことで守られた子もおろう。 Wait, akkor a csávó megerőszakolta Takát. 宿に戻る。後で会おう。 A pedofil kurva anyját neki. Egy kis szurkapiszkánál igazán többet érdemelt volna akkor. Legalábbis lehet, hogy fasságot mondok, de én ezt szűrtem le. Abból, hogy ugye azt mondta, hogy a cuki kis Taka volt a kedvence. Meg most ebből a sztoriból. Hiszen ugye Yuna azt mondta, hogy megölhette volna közben. Ugye szerint egy kifejezetten kiszolgáltatott helyzetben volt a csávó. Amiből én azt tudom következtetni, hogy éppen Takát mindegy. Hagyjuk is. Hagyjuk is. Inkább csak folytassuk a questline-t. Icsi fogadóhoz kell menni. Menjünk az Icsi fogadóhoz. Az egyes számú fogadó. Na jó, valószínűleg ez nem ezt akarja jelenteni. Valami kis patkány bejárat valahol. Várjál. Itt lehet feljutni, nem? Középtájékon. Igen, ott a létre. Jó van, Jin, mász le. 6 darab vászon. Nice. Nani goto da? アルタンが来たんだよ。おかげでこのざまだ。不死の境にある野営で待ってるとさ。許してはおけぬ。必ず成敗しよ殺すしか能がないくせに。う。民を守るが我らの務め。アルタンにも思い知らせてやる。それはあんたの務めだろ。ユナはどうなのさ。野党に誇りなんてない。どうにかするから約束だ。
約束なんて信じられないね。あんたのことも。馬のところに行こNem kedvelik egymást kifejezetten, én úgy gondolom. Juna, te mi a faszomat csinálsz? Gondolom a hosszabb úton jött. Na, pakolt fel szépen a kis segged alóra. Majdnem 1 kilométert kell lovagolni. う。でも位置には借りがあるんだ。我らの狙いはアルタンだ。何があったにせよ心をとらわれるな。何も知らないくせに。位置と会ったのはマムシの集落。あの子も芸人だ。それからはいい姉貴分さ。 Úgyhogy oda kell menni, akkor miért? Miért erre lovagunk? Vagy most engem követ? Juna? 逃げ出したのも位置 Ja, だ。 my bad. Engem 一が követ. 選んだことだ。仮ではない。まだ続きがある。3人で逃げようって約束して一斉に走り出した矢先に一が悲鳴を上げたんだ。でも助けなかった。あの子を見捨てたのさ。命の恩人をね。 Itt most mi a faszomat mondjak? Itt most nem is nyomok 己を semmit. 責めるな。 Ja. マムシの兄弟に挑んだとしても、なぶり殺されておっただけだ。逃げるが勝ちだったってこと？しかも子供だ。逃げねば生きられぬ時もある。後ろめたさを引きずるな。過去の話だ。アルタンとの戦いで枷になる。そんなこと言われずとも分かってる。 Ezek szerint ilyenkor kiválaszt egyet a kettő közül. Nem tudom, hogy fixen választam mindig mondjuk az A betűs válaszok közül. Meg tud ölni egy Onita pengém? I guess. Majd ezt a legendák módot is ki kéne próbálni amúgy, a multiplayer-t. ここだ。 De arról valószínűleg videó már アル nem タン lesz. の兵の数すらわからんぞ。どこかに隠れてるかもね。 Meg az egy ilyen kópjátékmód, ezt egész haverokkal lenne viccesebb tolni. De az én baráti társaságom közül szerintem mindenki szarik erre a játékra. Hopp. Mindig imádlak titeket. Nem jó kezdés. Hoppá. Nincsen gypsy. Menj innen.アルタン、いつまで逃げて回るつもりだ。ジン、誰か来る。あいつだ。
アルタ手下を引き連れやがって。 Boss fight lesz vajon? アルタ数々の所業を悔やむがいい。笑わせるでない。同胞を手にかけておいて。マムシの兄弟も黒犬も裏切り者だ。だからどうしてクロードとなって殺してもいいというの。竜像がこちらについたのもよくわかる。黙れ。ざれ言はしまいだ。 Na, boss fight. Oké. Mielőtt ezt elkezdem, összepakolom a one shot buildet. Amennyire tudom. Most meg tudom csinálni? Most meg tudom csinálni. Jó, megrémítés nekem nem kell. Meg ez sem kell. Jó. Jó, vacsák talizmánja az nem kell. Ez sem feltétlen kell. Az Inari erejének talizmánja, az kéne mondjuk. Tehát... Jó. És ide is kéne valami jó damage-es történet. Valószínűleg itt már nem lesz semmilyen damage-es talizmán. Úgyhogy igazából nem nagyon tudok mit csinálni talán a kettős pusztítás talizmánt betehetnék, de szerintem ez a kb. 40%. Mondjuk, hát akkor legyen ez még. Oké. Na nézzük, hogy Altan hogy bírja. Mondjuk, ez majd nagyon sokban fog múlni azon, hogy mennyiszer kapom meg a kritet. Tehát ez ilyen kicsit szerencse alapú dolog is lesz. Fuck. Nagyon defenzív a csávó. Ezért lenne jobb adni. Egy parryt, perfect parryt.
Anyádat. Mindegy. Jó, hát oké. アルタンを殺してもフロードを敵に思う連中はいる。みんな次は自分の番だって怯えてるよ。俺が切るのは悪人のみだ。私たちをどう見る？ただのバカ者。あんたらはよくやったと思う。さよならユナ。一の言葉気にしないで。皆に恐れられてはかなわんな。あんたの行いもその訳もわからない奴らがいる。だが下道に落ちてはおらぬか。落ちててもあんたには正義があるよ。És ez volt az utolsó Yuna történet. Oké. Hogy felkelti a lovat? Megkönyököli kétszer. Felpofozza. Szegény paci. Fejlesztük fel azt a Ronin armort. Elég szarul néz ki sajnos, de... Mert úgy, jó, nem az, hogy szarul néz ki, csak nem annyira jól szerintem. De... De a stat a lényeg. A kibaszott stat. 助かった。 Van váltők alap nálad? Nincs. Páncélkovács az itt lesz fent, ugye? Talán pont ő az ott. Úgyhogy itt van. Nem, itt nincs. Madárka nekem valamit nagyon mutatni akar. Mit akarsz itt mutatni, madárka? Itt volt egy onsen. Lol. Mondjuk ezen a területen még közel sem csináltam meg mindent, úgyhogy végül is simán benne van. Na, mérkedjünk valamiről. Ez a Kenji Szakéja már nagyon sokszor felmerült. Legyen Kenji Szakéja. 賢治の酒があれば火の打ちどころがないのだが、長話を聞かねばならぬか。Oké, de nekem továbbra is a kibaszott páncélkovács kéne. Itt van, oké. Szimplán csak kretén vagyok. Valamiért körbefutottam az egészet. Kész a Tadajori páncél, ez... Igen, ez az IS páncél. Közelharci sebzésnevelés, oké. És 10 vagy 22 vászon kéne még nekem. És... akkor nézzük, hogy... Igen... Igen... Még ez a Kensei páncél, ez fasza.
Minket ezt a Sakai pancért kéne használni, mert amúgy ez az, ami a legnagyobb sebzés növekedést adja szerintem. Használjuk a Gosaku sisakkal. Ugye ezzel igazából illik hozzá szerintem valamennyire. Oké. És szerintem akkor én rá is néznék erre az Imai erődre. Mondjuk innen megközelítem. Mert szerintem ez küldetés független. De majd úgyis meglátjuk. Ez egy mocskosul nagy erőd. Úgyhogy hát lehet, hogy fogok vele szopni. Valahogy én egyébként tényleg kétlem, hogy ez egy ilyen szimplán bevehető erőd lenne. Hol az XP-m? Igen, nem tudom miért kéne nekem XP, amikor már ki van maxolva lényegében a skill tree is. Emmi. Olyan síremlék? Na és itt van az erőd. Jól indul. Magas fűben nem láttam a lándzsás gecit. Na jó, akkor újra, de amúgy lehet látni, hogy ez azért nem egy kis dolog. Ezzel a páncéllal amúgy érdemes lenne összecsapásokat csinálni, de... Oké. Ezeket a kis sátrakat kilútolgatom. Egyik részben emlékszem ezekre, azt mondtam, hogy iglú, ami kibaszottul távol áll a valóságtól, mert az iglú az teljesen más. Leginkább csak a formájára gondoltam, hogy olyan formája van, mint egy iglúnak. De most ezeknek mi a nevük? Azt kibaszottul nem tudom. Ez mi? Ja, jó. Azt hittem, hogy az egész egy mongol erekje. De nem. Szét se lehet törni. Csalódás, csalódás. Na jó, vegyük be ezt a helyet. Háj! Szépen megszúrtuk egymást. Végül is neki jobban fájt, mint nekem.
Szerintem az a lényeg. Az is vászon. Nem, ez vas. Valami melléktevékenység ide kötődik, ilyen optional dolog. Sashimono zászló. Mérgezett tűkkel kell ölni ellenségeket. Hol volt az IS? Láda. Kicsit halkabban öklendezd ki a beleidet, légy szíves. Na, a Sashimono zászlók fele megvan. Edd meg. Alright. Megyünk tovább. Nagy erőkkel. One Man Army-ként vesszük be a terepet. Vászon. Itt egész sok vászon van. Már szerintem majd 10 találtam csak itt. Rohadt kutya! Ott is van vászon. Vagy vas. Az vas volt. Vannak még roninok? Ginnek még arra is ideje van, hogy lakatokat felnyisson. Na, te rohadt geci. Aj, honnan az anyádból nyilazgatsz, te szerencsétlen. Nem. Roninokat nem. Áruló geci roninokat nem hagyunk elszaladni. Igen, egyébként azért baszok szét mindent, mert továbbra is a vászont vadászom nagy erőkkel.
Azt az íjász meg végül is nem sikerült megtalálni, aki rám levelzett. Te viszont ott vászon vagy. Itt vas. Az is vas. Vászon. Ez kutya. Kutyával mi történik, ha meglövöm? Vele semmi. Ő azonnal csak kifekszik. Azért ahhoz nem voltak elég bátrak, hogy egy kutyának ilyen nagyon elbaszott haláltusát adjanak. És akkor már csak a Sashimono zászlókat kell visszaszervelni valahogy. Valahogy. Valamilyen úton, módon. És ezzel meg is vagyunk. Jó, az erőd egyáltalán nem volt olyan vészes, és meg is van jöttem a erőd szempontból. Ami nagyon jó. Nyitottak Iyaz Dojo-t is. Vagyis hát újra nyitottak. Mert gondolom eddig is ott volt az Iyaz Dojo, csak ugye nem tudták használni, de most már tudják. Ami nagyon jó. Technika pont. Azt mire fel? Mindegy, majd a DLC-be legalább plusz egy technika ponttal fogunk bemenni. De csak 4 vászon kéne. 4 vászon az nem sok. És az egész terület fel van fedve. Nagyon jó. És már túl sok tevékenység sincsen itt. Ahogy nézem. Gondolom ez egy szentély. Jó, azt a pár dolgot csinálgassuk már meg itt videóba. Mondtam, hogy már annyira nem fogok ezekkel foglalkozni, de már ilyen kevés van. Így is még csak egy óránál tart a rész, szerintem belefér. Hát te ott... Ja, egy történetmesélő vagy, oké. Továbbra is a legfeleslegesebb NPC a játékban, nem értem, hogy miért van belőle ilyen sok, de... Ja, várjál, ez volt az izé, oké. Jó, hát ezt a kettőt még megnézzük. És szerintem még azt a szentét is meglesem, mert a szentélyek még a szórakoztatóbb, a szentélyek megmászása még ilyen szórakoztatóbb folyamatok közé tartozik egyébként szerintem. Ha gameplay szempontból nem is, de vizuális szempontból azért kifejezetten jók tudnak lenni. Most ugye nem az Inari szentélyekre gondolok, hanem a rendes szentélyekre. Az Inari szentélyek szimplán csak kibaszott unalmasak. De cserébe azok meg kifejezetten hasznosak. Mert most még egy Inari szentélyt megcsinálok. Igen, természetesen ez is egy rókajuk. És fejlődik egy szintet a Inari erejének talizmánja. Ami az egyik
legjobb talizmán talán a játékban az ilyen sima basic talizmánok közül. Na. Acél is van, vászon is van. Vagy vászon, az pont nincs, azt akartam mondani, hogy acél is van, készlet is van, minden van. De vászon? Vászon az nincs. Hú, te róka a magas fűbe, baszki. Hol vagy? Ne írkáljál Steamen, mert kifejelem a fejedet. I mean a fogadat. Nem a fejedemet, de nehezen tudnám kifejelni. Bár ha még egyszer írsz, megoldom azt is. Bárki is vagy. Oké. És szerintem már csak 5 Inari szentély van a mapon. Ami hát nem fog hazudni így is, tényleg nagyon sok van. Valami 40 valahány van, baszki. Haikuból is van még 7. Becsületoszlopából is nagyon sok van még. Viszont Inari szentélyből tényleg már csak 5 darab van. Szerintem ez, ahova megyek, az pont egy becsületoszlopa. Veletek már nem is foglalkozok. Semmi értelme nincs. Várjál. Piu. Piu. Te rohadt kutya. Jó, ti nem tudtok meghalni? Na. Dögölj meg! A mocskos kurva istenit. Yuzuhei. Vicces neved van. Na, azt is megnézzük. Azok több, mint valószínű, hogy világított torony lesz. Igen. Ide láttam, hogy ez egy világított torony. Sziasztok, őzikék. Hát például készlet is egy olyan dolog, amiből nagyon sok van. Meg ugye más nyersanyagok eladásával is lehet készleteket szerezni. De és konkrétan semmi haszna nincs már a készleteknek, tehát tök jó lenne, hogyha készletekből lehetne más nyersanyagokat is venni. Mert akkor mondjuk vennék kibaszott sok vásznat. Ilyen kibaszott nagy az az íj. Nagyobb, mint Jim, baszki. Nem is szeretem, amikor a hátamon van. Ez így sokkal jobb. Egyébként meg ez a sapka nem áll jól annyira. Akarom mondani, Kabuto. Úgyhogy beteszek valami menőbbet. Ez a koszakú amúgy még egész jól illik. Ez a fehér kicsit elütte a páncél többi részétől. De ez még belefér.
Szagói világító torony. Nagyon jó. Mász fel, Jin. Mász fel. Mász fel. Ügyes vagy. Na jó. Szerintem ezzel én le is zárom azt a részt. Túl sok izgalmas dolgot már nem tudok itt csinálni. Nem maradt más igazából a játékban. Legalábbis videóanyag szempontjából. Megyünk a főküldetés szára. Szóval, ha jól emlékszem, nem igazán lehet túlélni, úgyhogy inkább innen nem ugrok le. Mert igen, nem kifejezetten maradt túl sok minden a játékban. Úgyhogy... ja, köszöntöm szépen a figyelmet. Mi a faszom ez itt? Na mindegy. Következő részben találkozunk, és megyünk tovább a főküldetés szálon, és valószínűleg akkor már a következő résztől csak a főküldetés szálra fogok fókuszálni videókban. Szóval ja, innen folytatjuk. Addig is viszlát!